Api Biofarma. Növényi probiotikumos szer 8190 forint egy liter. 1 decit plusz 5 liter vizet kell összerakni és bepermetezni egész fészket méhekkel együtt. Következő Apifarma. Ez is probiotikus termék. 1 liter 4003. Api Herb. Api Herb így néz ki. 26.500 forint fél kiló. És akkor hatóanyag az fehérje, víz, rost, cukorrost. És 37 családra elég. Api Herb. Candy. Ez cukorlepény. Ezek az összetevők. Van benne B1, B2, B6 vitamin. Api Mili. Api Mil. Így néz ki. 6900. Nyugtatóan hat a méhekre. A Bleak Lens. Nem tudom, hogy kell mondani. Oldat, és csersav, és gyógynövények kivonata. Bifonda. Így néz ki, és 1000 forint, 1050 forint darabja. És itt van az összetevők, küklóz, és tudom őket mondani. Ez a Bifonda Timol. Így néz ki. 890 forint timolos cukorlepény. Érdekes, hogy találtam, tudományosan bizonyítottan megvédi a méheket a nozéma ellen. Biztosít a méhek hosszú élettartamát és előállított méz kiváló minőségét. Még egyszer 890 forint. Valaki írta, hogy több éve használja, méhek jól fogyasztják, 1 hét alatt megették, és néhány lepény törött volt valami miatt. Ezek a hozzászólások. Összességében elégedettek vele a méhészek. B. Guard. Nem találtam rá, ez valami fertőtlenítőszer. Itt valamik újságban írja. B. Guard a fertőtlenít. B. Max Antimész. Így néz ki. A gyógyszer hatóanyaga 2 nem tudom micsoda, és 20 családra elég, és 8900 forint. Következő B-Max Forte. Így néz ki, 9000 forint. Timol, fahéj és gyógynövény. És etetni kell. Érdekes, hogy az alkalmazást 10 egymás követő napon, vagy oltástól független naponta 10 alkalommal kell végezni. 1 liter 20 méhcsalád részére elegendő. És alá van írva, hogy a már nyúlós költéres oltadásban szenvedő méhcsaládok kezelése nem alkalmazható. Következő B-Max Nozéma. Ez így néz ki. 8800 forint, etetni kell. 20 családra elég, és a hatóanyag az az óró, nem tudom micsoda. 1 liter 20 méhcsalád részére elegendő. Keravit, következő. Így néz ki. 3400 forint. És akkor itt azt írja, hogy növény nozéma és nozéma kezelésében használható. Keravit plusz szerintem ugyanaz. Ezt meg sem tudom. Következő cukorlepény Forte. Így néz ki. 890 forint. Van benne timol is. Ez az extra fehérjés. Így néz ki. 1190 forint. Az összetétel. Küklóz, nem tudom kimondani őket. Ami pollen, nyers fehérje, citromsav, növényi zsírok, illóolajok, probiotikum, vitamin, B1, B2, B6, B12 ásványi anyagok. Hát lehet, hogy ez eddig ez a keltette fel legjobb az érdeklődésemet. Következő gyógynövényes,
cukorlepény. Mindig a citovárt nyitom meg, hogyha van találat. Az összetétel az növény, kakukkfű, kamilla, csalány, menta, cickafark, közönséges orpászfő, citronfű, bazsalikom, fehérürem, levendula, ökobrikett. Tehát citovár nem találtam, 900 forint egy csomag, és ez 1 kiló füstölésre, atka-kezelésre. Csak levendulában készült, más anyagot nem tartalmaz. Varroatkány kiegészítő kezelésre is használható. Form, bit táplálék kiegészítő méheknek, amikor kíváncsi leszek. Itt a várjéknál van, így néz ki. Az 1 literes ár az 15.800 forint. 10 literes a 124.800. És tartalmaz minden olyan fontos ásványi anyagot, a nyomelemet, aminó és zsírsavat, amely a mézben és a virágporban van. Növeli a fiast, erősíti méhek immunrendszerét, szintén szaktalan, 100% természetes, kémiai anyagtól-mentes, organikus eljárásra 23 ásványi anyagot, nyomelemet tartalmaz, koncentrált, stabil formában, minőségét megőrzi 4 évig. Ez elég drága. Tehát 10 ml táplálék és 1 liter cukrot sziruphoz egy itató vízbe adni. Akkor az elég kiadós. Következő Grima napi. Így néz ki, ezt már használtuk, és ez 4890 forint, és van a Citovárnál. Ez is Grima, csak van plusz van hozzá, ez bio. 4300 forint. Ezt nem tudom kimondani. Lényeg, hogy 27.900 forint. Citromfűolaj. Hatóanyag, tengeri, bio kivonatok. Fél liter per flakon. Ja igen, és hatóanyag timol. A tengeri bio kivonat, timol és citromfűolaj. Húscsaládra elég. Azt képest meg elég drága. Nem jön, mondtam, már 1 literes itatóból 5 ml-t kell belerakni. 1 liter cukorszirup 4 alkalommal. Lehet, hogy kell használni. Tehát nem jön, mondtam, ez 100 liter szirup az elég. Méhpatika forte. Így néz ki. Közel 10.000 forint. És akkor húscsaládra elég. Hatóanyag meg itt van. Nem tudom ennek kimondani a nevét. Így néz ki. Borsmentaolaj. 6500. És érdekességképpen légcső atkakór is ír. És akkor 6 lamell per doboz és csík. NAF. Citonvárnál van, de még sose hallottam róla. Etetni kell. És timol, fahéj és gyógynövények. Tartalmaz. És azt írja, fél liter sziruphoz 5 ml NAF. Tegyünk. Az alatta lévő az ugyanúgy NAF Varroa Bio. Akkor ezek szerint az NAF ez atka ellen volt. Következő Nomera Bio. Nomera Bio és Nonos. Aktív összetett Nonos Plus. Következő Nonos Plus. Így néz ki. Közel 10.000 forint. Etetni kell. Húscsaládra elég. Ja, azért ma is gyomorvészre írja. Megelőzésre. Már a kialakult betegség kezelésére is. Következő. Ez is akkor azt írja, hogy 80 ml jód plusz 20 ml hangyasav. Ez nem is magyar. Itt van magyarul. Jód plusz hangyasav. Milyeknek 4000 forint. Alkalmazási mód etetni kell.
Vagy hány családra elegendő, azt nem találtam meg. Következő Nozevit. Így néz ki, Citovárnál van. 3400 forint, és Csersav. És 25 családra elég kétszeri kezelésre. Terápiás javat, nozéma fertőzöttség kezelésére. Optima. És hatásos védekezés varroatkák ellen. Az 1 decis, az 4500 forint. Hatóanyag, az illóolaj gyógynövény timol csersav. És varroatka fertőzöttség kiegészítő kezelésére. Tehát azt írja, 1-2 deci 50%-os sziruphoz adjon 5 ml optimát. És akkor 4-szer lehet elvileg. Pole 4. Citovárnál van, csak nem úgy írja, hogy 4, hanem 20 ml. 8900 forint. Hatóanyag, illóolajok. És a cukoroldalon elszámolhatom, gyógyszer cukoroldalon. Varroatka elleni védelemben hatékony csökkenti az atka populációt. Azt mondja, hogy 7 liter cukor, szöppöz 1 ml olaj 4-et adunk. Következő, így néz ki, akkor ez cukorlepény lesz. Fél kilós 690 forint. Azt írja, varroatka és nozéma fertőzöttség kiegészítő kezelésre alkalmas fehérje tartalmú állatgyógyhatású készítmény timolt, citronfűolajat, tengeri bioaktívkat tartalmazó varroatka ellen, valamint nozéma fertőzöttség kiegészítő kezeléséhez nyújt segítséget. Hozzáadott virágpor, pótló, sörélesztő, gondoskodik a méhek fehérje vitamin ásványi szükségleteiről, növeli a méhek általános ellenálló képességét, bla bla bla. És 690 forint fél kiló. És ugyanennek a komplex változata. Citovárnál van. 750 forint a fél kilós. Írja hatóanyagot, Nozevit, segíteni virágopor, sörélesztő, szirop tisztult víz, fehérje szóját nem tartalmaz. Na, akkor végére is értünk.